Sziasztok gyerekek, én Martin vagyok, és ez itt a Extreme Craft sorozatomnak a következő része, és akkor kezdjük is. Igen, kezdjük. Elsőként is el szeretnék menni izéért, mi annak a neve? Előpotiért. Szóval szerintem azért menjünk is el, csak beszik egy OP-t, nem, bocsi, speedért akartam, nem, erőért is elmehetünk, de azt szerintem csak videó végén, de most inkább elmegyünk is speedért, jó, mert a speed általában if you're down, baby, I can be the ground, baby, hit me running. Ain't nothing looking better than when I see you coming. Ain't another feeling better than when I'm blowing money. You can tell it I'm addict, I'm addicted to money. I'm addicted to ballin'. I got the silver Patron, I bought a ticket to Rome. And by the end of the evening, never get a week, you won't even know what matter me. is mentünk speedpotért, így most már menjünk is harcolni. Az erőpotiért azért majd el fogok menni. Szóval még most nem fogok jönni, de nem lesz túl hosszú a videó, annyit elmondhatok nektek, skacok, mert hát nem terveztem túl sokat. Igazából igen, bocsánat, hogy nem volt egy hétig videó, amiért tényleg megvoltam a gyereket. Oh my god, de jó. Hát igen, láthatok már hullasztást igazából gyerekek, aminek én nagyon örülök. Ha ezt a gyereket is sikerülne meg simolajjal már tesz így gyerekek, lol. De csak simolajjal már ez vagy mi a szar? Most komolyan gyerekek, ezt nem tudom, hogy láttátok-e, de szerintem csak simolajjal már ez ott, és most meglök. Jó, hagyjuk innen, inkább most elmegyünk. Jó, van, elöktek. Menjünk erre a szigetre, ahol itt általában harcolni szoktunk, mert itt tényleg nagyon sok harcokat mindegy. Hát, köszi, hogy kilöktél. Jó, most pedig akkor, ja, Bentus közben rám írt, basszus, most ne üss meg, please, várjátok. Szóval igen. Ez egyébként, ha esetleg nem beszélnék, azért elnézést kérek, csak nem szoktam túl sokat beszélni igazából, tehát mindegy. Ezt a kezdeteket ezt letörlöm, és hirdettem a csatornámat. Egyébként írjátok már, ment a THX. Kérlek, írjátok meg nekem kommentbe, hogy legyenek-e még más, tehát hogy ne hogy legyenek-e más játékból is sorozat, mert akkor tudjátok, azt csak le kell mondom, írjátok kommentbe, és akkor
kell írni a kommentbe, és akkor én megcsinálok arról is videót. Itt vok. Bence. Ja. Mit ad nekünk ez a Bence, vagy... Oh my god. Köszi. THX Bence, nagyon szépen köszönöm. Nagyon rendes vagy, Bence. Köszi szépen. Nem. Jó, most még szerintem még azt a gyereket ott megtámadom, gyerekek, mert tényleg nem lesz ez a... Tényleg nem lesz ez olyan hosszú videó, és hogyha esetleg, srácok, tapasztaltok olyat, hogy nem lett jó videó, azt közöljétek kommentbe, és akkor megpróbálom rövidíteni. Mindegy. Most jól PP-zik ez a gyerek. Azt kell mondanom. Nagyon jó. Igen, neki. Hol van-e? Spawn. Igen, spawn vagyok, szóval ha akar, akkor ide jöhet, de gyere. Jöhet, Spencus, gyere. Arra néz! Visszaszpawnolok. Elnézek erre, mert itt is szoktak általában PP-zni a gyerekek, úgyhogy igen, itt egy gyerek, most veled fogok én PP-zni, haver. Az mi a... What? Most... Ez mi volt? Most van. Ez... Nem tudom, mennyire lehet látni, de... Ki a... fa... Jó, ez... Mi volt? Gyerekek. A semmiből ütöttek. Úristen. De gyerekek, szerintem ennyi lett volna az videó. Igen. Szerintem ennyi lett volna az videó. Most láthatjátok, hogy hackelt a gyermek. Nem tudom ki hackelt, egyébként nem láttam. De tényleg ennyi lett volna az videó. Ha tetszett, kérlek azt jelezd egy lájkkal. És köszönöm Bencusnak a cuccokat. Én Martin voltam. Sziasztok!